séta. Ez volt a portánk, fiam. Ez a kert, itt szemben, itt állt a ház, hol születtem, és gyerek voltam, mint most te. Nem mindjárt az út mellett, kicsit bejebb. A kis kert mögött, hol az a kőrakás van. Ennyi maradt belőle. Azt hittük, összeszedtünk, elvittünk mindent, de nem ezek a kődarabok elrejtőztek előlünk, és egyenként előbújtak a földből, mikor az új tulajdonos felszántatta és művelés alá fogta a telket. Úgy kellett őket később összegyűjteni és lehordani a szélére egy kupacba, hogy ne legyenek útban. Erre jobbra volt az udvar. Onnantól odáig. És arra lejtett, csak sokkal magasabban feküdt a szomszédokhoz képest. Azon az oldalon hatalmas kőfa löveszte hogy meg ne szaladjon. Tavasszal, mikor felázott, szerettem a tetején mászkálni. Az idegen istálló eresszel egy vonalban, azt is lebontottuk, kellett az anyag az alapba, mikor új telepen építkeztünk, hol most a nagyszüleid laknak. Az istálló, a félszer, a disznóol, meg a többi távolabb volt, arra hátul. De a kazlaknak nem volt külön szérű, se külön baromfi udvar. Szabadon jártak keltek a szárnyasok. Volt szén, a szalma, kukoricaszár, törek, volt ott minden, rendberakva, rakva, elszórva. Hey, mennyi mindent lehetett ott játszani. Micsoda pompás, búvó helyeim voltak. De nem akarom a szívedet fájdítani. Ott középtájt volt a nyári konyha. A kőfal innenső végén él a lépcsővel szemben. Nem igazi, csak amolyan nyitott, félhajas nagy ott főzött. De akkor még nem volt nagyanya. Fiatal volt, mint most anyád. És kenyeret sütött a kemencében hajnalont, amikor még aludtam. Kicsi építmény volt, enni se lehetett alatta, szellős, az eső is alávert, ha nem voltunk otthon, felszálltak a tűzhelylapra a tyúkok, de különben jó volt. Nem kellett bent piszkolni. Volt füstölőnk is. Mellette, de az később lett. Előttem van, mikor épült, meg kellett támasztani az oldalát, míg meg nem kötött a vályok közt a sár, hogy össze ne dőljön. Mert fiatal volt a kőműves. Nem volt még gyakorlata, nem rég szabadult fel. Itt, elől a sarokban, hol azt a horpadást látod, volt a kút. Csak az állatoknak húztunk belőle, a vájúba, meg az itató edényekbe. Magunknak máshonnan hoztunk, majd azt is megmutatom, mert rossz ízű volt a vize. Messzes. Ez a korhat törzs csonka kerítésben, melyre dróthálót szögeltek, vadgesztenyefa volt. Nagyapám, déd nagyapád ültette, mielőtt kiment Kanadába. Sokszor ültem fent rajta, de mindig féltem kisé, hogy a kútba esem, mely pont alatta volt, és sokáig fedél nélkül. A másik gesztenyefán fán nem? Az a kiskertben volt, és könnyebb is rá felmászni. Volt a derekán egy dudor. Először mindig arra tettem a lábam, és úgy. Itt volt a nagy kapu. És körülbelül ide esett a kiskapu. Mindig leszállt. Nyitáskor, csukáskor meg kellett emelni. Egyszer, mikor még kisebb voltam, nem bírtam kinyitni, és a kiskerten át akartam bemenni. Felkapaszkodtam a létszkedítésre, de hibás volt a téglaoszlop. Elengedett a habarcs, és rám dölt, és betört a fejem. Sokáig varas volt, miután behegett a seb. Ma is viszket a hajam közt, ha rágondolok. Egyébként ritkán járok erre. De mindig megállok. Mikor mégis? Van úgy is, hogy egyenesen ezért jövök. Ácsorgok, nézelődöm. Aztán elmegyek haza hozzád. Otthonunkba. A városba dolgozni, pénzt keresni, hogy ennivalót vehessek magunknak és ruhát meg játékot neked. Lehet, hogy te is megállsz majd itt, mikor nagy leszel, és én már nem leszek. És talán már a falu se lesz. Erre sétálsz majd egyedül, a barátoddal vagy a szerelmeddel, bemutatod neki a vidéket, és talán eszedbe jut, hogy beszéltem itt valaha valamiről. De az egészből már csak arra emlékszel, hogy valahol itt volt a házunk. De ez nem változtat a lényegen. Tudsz rólam valamit. És ez fontos lehet egyszer neked.